Na sziasztok, hölgyek, urak, Kéreká vagyok, és volt itt nekünk egy ilyen kérdez-felelekes dolgunk a Facebookon. Rengetegen kérdeztetek, páran még Instára is tettetek fel egy-két kérdést. Úgyhogy megpróbáljuk most ezeket itten megválaszolni, vagy hát én próbálom meg nektek ezeket megválaszolni. Volt egy-két kérdés, ami így többször is előfordult, azokat is természetesen bemondom, de azokat át fogom ugrani, értelemszerűen nem mondom el. Kétszer vágjunk is bele, mielőtt még belevágunk esetleg, bocsánat, aki esetleg szeretne még így konkrétan kérdezni, vagy van valami olyan dolog, ami érdekelni, ő mindenképpen lájkolja a Facebook oldalamat, itt van a leírásban, megtaláljátok, és majd, hogyha legközelebb lesz ilyen kérdezfelek dolog, picit megpróbálok sűrűbben, hogy így jobban tudjunk kommunikálni, akkor azt majd legközelebb megteheti, értelemszerűen, hát ezt mondanom se kell. No, akkor kezdjünk is bele! Menjünk a Facebookosokkal. Úgy érzem, Drága Károlyom kérdezi, hogy 20 000 feliratkozónál csinálok-e egy ilyen patience testet. Néztem róla videót, egyet. Nagyon vicces voltam, hogy ez simán lehetne használni azt a videót erre a próbálj meg nem nevetni kihívásra, hát szarrára jöttem, kurva nagy volt. Kérdésedre a válasz, nem, szerintem bátya, de meglátjuk. Aztán nézzük tovább. Tivadar kérdezi, hogy milyen tartalmak várhatóak a FIFA 17-tel kapcsolatban. Igen, nem lassan jön, tehát nagyon közel vagyunk, szerintem ez a videó minél hamarabb megpróbálom ugye kitenni. Megvan a Road to Glory-nak a koncepciója, megvan a szabályzat, megvan minden. Majd egy nulladik részben ugyanúgy, ahogy a Barca Projectnél megszokhatátok ezeknél, majd ezeket így elmondogatom. És abba belevágunk, illetve megvan a Journey-nek is már a koncepciója. Van egy meglepetés sorozatom nektek, amit nem egyedül fogok csinálni, de még titok, hogy fog az kinézni. Illetve a karrierbe majd belekezdünk ilyen december környékén, úgyhogy jó sok minden fog futni a FIFA-val kapcsolatban, kicsit most megint visszatérünk erre a futball oldalra a csatornám, mert volt itt egy ilyen 1-2 hónapos kihagyás, így hébe-hóba FIFA 16 videókkal, de 17-ben minden más lesz. No! Azt mondja, Máté kérdezi, hogy már biztos, hogy jön az Xbox One, vagy még van rá esély, hogy PS4 lesz a befutó. Ugye az Xbox One nem sikerült megszereznem addigra, amire mondtam nektek, különböző okok miatt. Mivel Arinak nincsen Legend kártyája, nekem nagyon nagyot dobott ez az Xbox One-on, amúgy teljesen leszartam volna ezt. Mivel Arinak nincs Legend kártyája, és főként nagyon érdekelnek PS4-re az exkluzív játékok, például a God of War, az egy elég király játék lesz, illetve játszanám az Uncharted-et is. Meg most jön egy olyan játék, hogy hú basszus, ilyen a döntéseiden alapul a dolog, ilyen kék vére folyik az embernek, nem tudom, nagyon-nagyon durván nézett ki. Már fasz tudja, nem tudom, mindegy, szóval idővel, de valószínűleg mégsem van lesz, hanem inkább előbb a PS4, de tényleg nagyon nehéz az a döntés. Az évben még meg lesz kérdője. Na, László kérdése, hogy volt a sulis időszakomban valami kínos dolog, és hogy mi volt az, és te vagy a legjobb, köszönöm szépen László. Laci, hát kínos suliban, nagyon vissza kell emlékeznem a sulis évekre, ezt igazából nem tudom nektek megmondani, tényleg nagyon nehéz. Nem érzem, hogy akkora ilyen olyasmi kölkök lettünk volna itt a srácokkal, hogy kínosan éreztük volna magunkat valami miatt. Inkább ezek az ilyen csíntevők voltunk, nem az a nagyon-nagyon durván, legalábbis én nem, inkább a kareszék, de bármi olyasmi volt, nem éreztünk semmit szerintem annyira így cikinek vagy kínosnak, a középsuliban meg már pláne nem volt ilyen dolog. Ilyen nagyon brutális kínos élményem nekem nem volt. Szerintem, úgyhogy ja, sajnos erre nincsen sztorim, pedig úgy mesélnék, ha lenne. Sanyi kérdése, melyik FIFA-ban éreztem a legjobban a változást az
előzőkhöz képest. Hát értelemszerűen minden évben egyre jobban érzem a változást. A legnagyobb ugrás az értelemszerűen idén van eddig a demo kipróbálása után. Na, tehát ott érzem ugye tényleg eddig a legnagyobb változás most itt 17-ben, mert ugye a 2000-es években nem játszottam minden egyes évben a fifákkal, hanem voltak ilyen ugrások, kihagyások, és a 13 óta játszok így minden évben a zsinórban, de értelemszerűen az idei az, ami a legjobbnak ígérkezik. Na nézzük tovább. Dani kérdés a következő. Voltam már valaha valamilyen kínos vagy vicces nyilvános élmény? Igen, ugye majdnem ugyanaz a kérdés, csak ez valaha van. Az a baj, hogy az ilyeneket én nem jegyzem meg, és nagyon nehéz ezekre válaszolni. Valami vicces élményt kellene találni. Vicces élményem rengeteg volt, egy ilyen apróság, ilyen óriási vicces élmény. Ja, de volt! Emlékszem. Hát kínos is és egyben vicces is, de szerintem ezt már egyszer én elmeséltem a csatornán. Amikor még nagyon régen beszéltem erről az ilyen fasság, máj betegséges genyomról. Röviden, tömören annyi a lényeg, hogy amikor kiderült, hogy nekem van ez a betegséges fasságom, ugye akkor még nem kezdtem el rászedni semmit, mondjuk, hát így visszagondolva nem is jó rá semmi, mondjuk, nagyon mindegy, szóval nem kezdtem rá elszedni rá semmit. És ugye ez a betegség az annyit csinál, hogy mindenkinek, akinek ilyen betegsége van, mindenhol máshogy jelenik ez meg. Nálam úgy jelenik meg, hogy a stressz, főként a stressz hatására, vagy az izgulás, feszengés, szorongás hatására olyan hasmenésem van, hogy beszartok velem együtt, és tényleg mindenki jön, tehát iszok egy kort vizet, eszek egy ropi darabot, bármi, az 5 perce utána sugárba fröcskö belőlem, már bocsánatot kérek így a csúnya beszédért, de igen, eléggé durva, és egyszer jöttem haza messzebbről, mint a közel, maradjunk ennyiben, buszoznom kellett, és az a busz az nem állt meg olyan jó helyen, hogy nekem az közel legyen az ide hazáig. Tehát a legközelebbi hely is, ahol le tudtam volna szállni, alapból ott szálltam volna le, az onnantól 20 perc a haza. És csikart már mind a büdös rosszabb, de nagyon brutális volt. Úgyhogy az utolsó megálló előtt szálltam le, és még az előtt fölhívtam anyát, hogy ahhoz a megállóhoz jöjjön, és vigyen haza, mert lehet, hogy baj lesz. És hát úgy, hogy a bokámnál csöpög a cucc, úgy lehet, hogy nem mentem volna végig a városokon. Lehet, hogy 18-as karikát kéne raknom erre a videóra. Na mindegy. És hát hazaértem. Tudni kell, hogy nálunk nagyon sok mindenen át kell jutni ahhoz, hogy beérj a WC-re. Van 2 ajtó, egy ilyen kapuszerűség ugye a kis mangónak, hogy ne tudjon kimenni. Az 3 akadály, van egy szúnyogháló az ajtón, az 4 akadály, illetve van még egy ajtó, ami ugye a WC ajtó, tehát 5 akadály van. Na most minden akadálynál egyre jobban lejjebb volt a nadrágom, és szerintem a WC ajtó kinyitás előtt már nem volt rajtam semmi. És egy ilyen nagyon patent 180 fokos fordulattal ugrottam rá a budira, és hát ott egyből, amit el tudsz képzelni, a perem, minden. Nagyon durva volt. Úgyhogy, hát igen, az egy brutális élmény volt, az többet soha. Alapból voltak még ilyen kis hasmenéses szituk, de azok hála Isten nem voltak ilyen nagy kaliberűek. Hát itt tényleg tehát itt ennél szitunál nem éreztem még soha rosszabbul azt, hogy esetleg nem bírom ki a mosdóig, de kibírtam, utána ott akkora örömöt csaptam, mint az állat. Na mindegy, szóval ennyi. Köszönöm szépen, Dani, a kérdésed. A Márk kérdése a következő. Hány évesen csináltattam az első tetkomot, és ha publikus a jelentése, akkor elmondom el. Erről van egy videóféleség, livestreamben mondtam el, azt hiszem, egy kérdést kaptam ezzel kapcsolatban ott. Azt hiszem fifáztunk, hogy valami ilyesmi, és ott mondtam el. Alapból erről szerettem volna egy videót, akkor, hogyha majd kész van. Ugye még nagyon sok helyen vannak lukak,
aminek már megvan a terve, csak hát ugye cash nem kevés, úgyhogy majd, hogyha kész van a balkarom, akkor szeretném azt természetesen megmutatni nektek, elmagyarázni, mit jelent, és többi, és többi. Úgyhogy ezt most nem mondanám el. Kedves Márk, ne haragudj rám, nem sokára, ha kész lesz, akkor jönni fog egy ilyen unblock értelmezés, jellemzés róla. Köszönöm szépen a kérdésedet! Drága szerelmem kérdezi, hogy szeretem-e, imádlak babám. Életem legkínyosabb élménye Olivertől jött. Talán ez az előző, ugye, amit elmeséltem. Ricsi kérdező, szerintem van esély a magyaroknak kijutni a VB-re? Szerintem esély az van, az mindig van, viszont ezzel a játékkal, amit most mutattunk, ezzel nincs. Tehát ez nem lesz elég, ez egyértelmű. Honnan jött a rekálém? Nagyon sokszor elmondtam ezt is, a WoW-ból még annó egy sámán spell volt. Fogok az Outlast 2-vel játszani, ezt Bence kérdezi. Persze, hogy fogok játszani. Az Outlast 2 egy olyan dolog, amit nagyon-nagyon várok, és egy pillanat. Bocsánat. Szóval az Outlast 2 egy olyan dolog, ami egy olyan játék, amit nagyon várok, ugye úgy volt már, hogy előbb meg fog jelenni, de aztán kitolták, nem tudom pontosan mikorra. Talán idén már nem is jön, ha jól emlékszem. Ugye az elsőt végigjátszottuk a csatornán, még akkor nagyon kis gyerekcipőbe járt bár a csatorna, de végigjátszottuk ugye a kedveskémmel. A Whistleblower-t nem nyomtuk végig itt videóban, de én azt is játszottam, nagyon-nagyon jó játék volt, nagyon-nagyon jó atmoszférával, az egyik legjobb horror játék, amivel valaha játszottam, úgyhogy biztos vagyok benne, hogy neki fogunk menni az Outlast 2-nek, hogyha kijön. Egy BDC tag, András kérdése a következő. Szerintem mennyire vagyok híres a YouTube-on, így a videósok között? Hát drága András, ez egy elgondolkodható kérdés. Nagyon nehéz ezt megfogalmazni, hogy ki mennyire híres, ki számít híresnek. A YouTube-os vonatkoztatásban celebnek lenni, szerintem az híres, aki olyan, mint a nagyon nagyok. 300 000 szab fölött kell most gondolni, 200 000 szab fölött is kell gondolkodni még. És olykor 100 000 szab fölöttire is kell gondolni még. Még egyszer elmondván, picit gyerekcipőben van még az én YouTube-os karrierem, de nagyon jól esik értelemszerűen, amikor a Play-ten oda jöttök hozzám, pocsizunk, és tényleg több mint 30-40 aláírást kell adnom, bocsánat, és képet lőni veletek, meg dumcsizni, ötletelni, rengetegen oda jöttek, hogy mi lesz tovább például a Madrid Project-tel, meg hogy mit tervezek a 17-ben. Ezek nagyon jó dolgok, és ezek nagyon jó lesnek. Értelemszerűen minél többen mondjuk a csatornán, annál többen ismernek fel, annál többen fognak odajönni, ez egy ilyen dolog. Én nem vagyok itt senkire, szerintem mindenki, akinek van egy nézőtábora, tökre megérdemli, hogy ott van. Ahol nem érzem magam annyira híresnek, még nagyon sokkal híresebb youtuber van nálam, de szeretnék egyszer majd a nagyok között lenni, ez ilyen egyszerű. Köszönöm András a kérdésedet. Gergő kérdezi, vagy Bálint, nem tudom melyik, bocsi. Gergő Bálint kérdezi, hogy lesz-e Journey a 17-ben? Persze, hogy lesz, természetesen megvan már minden hozzá. Ádám Szabi kérdezi, hogy szerintem mostanában ki a legjobb edző? Ez nagyon-nagyon nehéz, és nem is szeretnék erre válaszolni, mert nem vagyok otthon az edzőségekben. Szerintem én úgy vagyok az edzőségek, hogy nem az edző miatt lesz valaki, tehát nem az edző miatt lesz a csapat jó feltétlen, tehát nem véletlenül a legjobb edző mindig olyan edző, akinek a csapata megnyer valamit, mert tehát nem lehet a Crystal Palace-nak az edzője a legjobb. Még ha ő is a legjobb, mert egyszerűen olyan játékosok vannak ott, hogy képességileg nincs ott, mint egy Barca. Tehát ez a csapat is kell, ezért nagyon nehéz kimondani azt, hogy legjobb edző így konkrétan. Úgyhogy erre nem tudok válaszolni. Aztán Dani kérdezi tőlem, hogy várható a karriermód, játékos karrier, vagy valami projekt. Igen, mint mondottam, az ilyen karrieres szituk, szerintem csapattal lesz amúgy, de ez még eldől. December fele fog érkezni. Péter kérdezi, hogy Tag Life, igen, tesóm, akkora Tag Life van, mint a ház. Aztán Sándor Geri, hol fociztál, meddig és hány évesen kezdted? Ezt nem emlékszem rá, fociztam 1-2 évig itt a Mézga foci suriba, még Kaposváron, ugye? És hát még mindig kaposvári vagyok, meg még szerintem a Mézga mindig üzemel, nem tudom, fogalmam sincs. 1 évig, 2 évig körülbelül, nem tudom pontosan.
ilyen csatár mögötti, ilyen FIFA-ban CF voltam. Egy kicsit hátratolt csatár, úgymond. Lesznek a FIFA 17 videók másokkal, például barátom, testvér, rokom. Ezt drága Dávid kérdezte, szia. Hát a drága barátnővel, ugye erre már beszéltem vele sokszor, vagy valamit lehet megpróbálunk, lehet, hogy csak draft lesz, ez még kérdője. Viszont a rokon testvér ilyenekkel biztos, hogy nem lesz, tesóm nem fog belemenni, rokon meg nincs. Mutára nem hiszem, hogy fifázni fogok. Másokkal viszont lesz FIFA 17 videó értelemszerűen. A kollaborációkra gondolni kell. Róma kérdezi, hogy mióta vagyok barszás, nagyon régóta. 7 éve talán? 8? Milán kérdezi, hogy mit gondolok a FIFA 17-ről, ezt majd azután fejteném ki, miután játszottam a játékkal. A demóból melyik tímet sajnálom, hogy nem rakták be, ezt Ádám kérdezte, egyértelműen a Barszát, nem is értem, hogy ide értem a PES miatt valószínűleg, de mindegy. Áron kérdezi, hogy lehet-e majd el nem játszani, ha veszek Xboxot. Lehet el nem játszani, természetesen. Nem feltétlenül Xbox lesz, ugye ezt már megválaszoltam egyszer, meglátjuk még. Melyik a kedvenc foci csapatot per játékosod? Per pilla Barca nekem a number one, a második az ágyúsok, futballban pedig még mindig Henry a kedvencem. Ha nem visszavonult játékost kellene mondani, akkor változó. De természetesen a barcelonai playerek közül, tehát Messi játékát nagyon szeretem, viszont így játék intelligenciailag a Rakitic, akinek a játéka nagyon-nagyon tetszik. Kedvenc futballistám kiskoromban Dominik kérdésére válaszoltam az előbb, Henry az még és az is marad valószínűleg. Amíg élek, szerinted FIFA 17-ben Ronaldo lesz jobb Messinél, vagy hát szerintem nem, ez Benny kérdezte. Ronaldo egy ratinggel jobbat fog kapni, azért mert ugye a PES-sel szerződött a Barca, és a PES-sel szerződtek le Messiék. Ilyen egyszerű, ezért a FIFA úgy gondolta, hogy Ronaldo teszik be legjobbnak, ilyen egyszerű. Ezt többen is olvastam, láttam, nincs ezzel gond, tehát úgyis annyi informot kapnak, mint a büdös szar, hát alapból az első, a Week 1 már kint is van, és Messi kapott is egy informot, 94-esre van, úgyhogy tök mindegy ez. Menjünk tovább, én azt mondom nektek. Lesz a 17-ben Pack Opening Zalán kérdezi, biztos, hogy lesz idővel. Zalán még kérdezte, hogy melyiket szeretem jobban, a FIFA-t értelemszerűen, lesz-e Room Tour? Persze, hogy lesz, hogyha kész a szoba, már nagyon-nagyon közel vagyok, tényleg, tudom régóta mondom, de tényleg nincs még kész az a szar. Már ideges is vagyok miatta, lesz-e valami challenge, Balázs kérdezi a 17-ben. Challenge nem biztos, így az elején erre nem gondolkoztam. Ábel kérdezi, hogy milyen magas vagyok, kedves Ábel, 192 vagyok, ha jól mondom. Berci kérdezi, hogy mi a véleményem a 17-ről, ezt majd miután lejátszottunk vele. Zsolt kérdezi, hogy mikor lesz egyáltalán 17 a napokban. A webapról és a szabályzatról már a napokban kaptok egy videót, 22-től pedig pörgetjük a sorozatokat. Milyen telom van most? Éppen egy Huawei P8 Lite-om van. Van-e valamilyen konzolom? Ezt Szabi kérdezte, bocsi, a telefonosat az pedig Levi kérdezte. Szóval Dávid kérdezi, hogy van-e valami konzolom, nincs, és a közeljövőben szeretnél beszerezni egyet. Miért? Ezt is már megválaszoltam, ugyebár. Norbi kérdése. Szerinted ki a legjobb játékos a 16-ban? A 16-ban? Ez jó kérdés. Hát értelemszerűen valamelyik Team of the... Valamelyik 99-es Messi vagy Ronaldo, szerintem. Nem tudom. Kinek szurkolok? A francia, olasz, spanyol, illetve a magyar bajnokságban. Magyar bajnokságot nem nézek, a spanyolban a Barca egyértelmű, olaszban... olasz nem nézek annyira, de hogyha már kéne mondani, akkor legyen az Inter. Franciában pedig... Szintén nem nézem, de ha kéne mondani valamit, nyerjen ugyanúgy a PSG. Lesz a 17-ben story mód? Lesz bizony. Mert te 360-on játszol, ahol nem lesz. Igen, elvileg 360-on és PS3-on nincsen story mód.
és gratulálsz a 15 000 subhoz. Köszönöm szépen, Norbi. Igen, hát sajnos a PS3, Xbox 360-as emberkéknek elvileg a story mód az jányos. Insta rátugrunk, és megnézzük itt Valentin kérdését, mióta nézel focit, és mióta szurkolsz a Barszának. Ugye Barszásod megválaszolta, mióta nézek focit, hát szerintem amióta így az eszemet tudom, hogy van televízió, nézem a futballt. Mostanában pár egyre kevesebb meccset, de azért nézem a futballt. Van-e kedvenc játékoson Messin és a Barca játékoson kívül? Henry még mindig. Az öreget Thierry Henry. Válaszolat előre is. Köszi. Nagyon szívesen. Kockulátor 2005 kérdezi, hogy hívnak. Reká vagyok a hegyről, aki beveri egyből. Ennyi lett volna ez a kérdés. Felek, megválaszoltam mind az 50 kérdést körülbelül. Hát nem volt egyszerű. Volt pár ismétlés is, de meg van válaszolva minden kérdés, remélem segítettem, hogyha te is szeretnél esetleg majd kérdezni. Tőlem akkor a Facebookon belájkolod, és ott látni fogod az aktuális kiírást, az aktuális képet, hogy lehet kérdezni. És akkor te is fölteheted a kérdésedet. Bocsánat, ha valakinek a nevét nem mondtam be, lehet éppen a végén már ugye gyorsabban haladtam, mert ugye az elején voltak azok a kérdések, amit a legtöbben lájkoltatok, és a többi, amiket ugye előre vett. És nagyon sok olyan kérdés volt, amit így egy szóval is meg tudtam válaszolni, nem akartam ezt olyan sokáig húzni. Voltak nagyon jó kérdések, köszönöm szépen mindenkinek, aki úgymond beletette magát. Remélem élveztétek, hogyha szeretnétek még ilyet, akkor mindenféleképpen dobjatok rá egy lájkot. És ahogy mondtam a videóban, jönni fog legközelebbi videó szerintem ezután már nagyon-nagyon nagy eséllyel a webból valami kis trédelgetés, kinyitjuk a csomókat, megnézzük, hogy kezdjük a FIFA 17-et. Illetve lehet, hogy külön videó lesz, de lehet, hogy még a webapposra besűrítem a szabályzatot, ami az Ultimate Team szabályzata lesz. Egy kreditrendszeren fog alapulni értelemszerűen, ha már ez a kredites szituáció a védjegyemmé vált úgymond, és Magyarországon tényleg senki nem csinált kreditrendszeres szitut előttem szerintem. Nem akartam nektek sablonról hozni, amit tavaly, hanem mindenképpen szerettem volna kicsit megmókulni, úgyhogy ti is beleszólhattok. Úgyhogy rengeteg mindenbe kell nektek segítenetek nekem, mert tényleg nagyon-nagyon sok mindenben lesz beleszólásotok, szinte minden egyes rész után úgymond a ti döntésetekre lesz bízva az adott keret. Csak majd arra kérlek veleteket, hogy figyeljetek a kibaszott chemistry-re, mert az nagyon fontos lesz meg a ligákra. De ezt még majd elmondom a webappos részbe, vagy nem tudom tényleg, hogy ezt külön szedjem, mert majd meglátjuk. Köszönöm szépen a figyelmet, srácok, ha tetszett, tényleg dobjatok rá egy lájkot, ha még nem mennél feliratkozva, azt most itt alattam a kis subscribe piros gombocskával megteheted, és találkozunk legközelebb egy következő videóban. Én Reká voltam, és további szép napot kívánok nektek, sziasztok!